midőn az est, e lágyon takaró, fekete síma bársony takaró, melyet terít egy óriási dajka, a féltett földet lassan eltakarja, s oly óvatosan, hogy minden fűszál lágy leple alatt egyenesen áll, és nem kap a virágok szirma ráncot, s a hímes lepke kényes dupla szárnyán nem veszti a szivárványos zománcot, és úgy pihennek el lepelnek árnyán, e könnyű, síma, bársonyos lepelnek, hogy nem is érzik el lepelt tehernek. Olyankor bárhol járja nagy világban, vagy otthon ülhet barna bús szobádban, vagy kávéházban bámészan vigyázz, hogy gyújtják sorban a napfényű gáz, vagy fáradtan domboldalán ebeddel nézzed a lombon át a lusta holdat, vagy országúton, melyet porlepettel álmos kocsisod bóbiskolva hajthat, vagy a hajónak ingó padlatán szédül, vagy a vonatnak pamlagán, vagy idegen város bolygván keresztül, állj meg a sarkokon, csodálni restül a távol utcák hosszú vonalát, az utcalángok kettős vonalát, vagy épp a vízi városban, a ríván, hol lángot apróz mat opál tükör, merengi a messze múltba vissza ríván, melynek emléke édesen gyötör. Elmúlt korodba, mely miként a bűvös lámpának képe, van is már, de nincs is, melynek emléke sose lehet hűvös, melynek emléke teher is, de kincs is. Ott emlékektől terhes fejedet, a márványföldnek elcsüggesztheted, csupa szépség közt is gyönyörben járván, mégiscsak arra fogsz gondolni gyáván. Ez a sok szépség mind mire való, mégiscsak arra fogsz gondolni árván, minek a sejmes víz, a tarka márvány, minek az est, e szárnyos takaró, miért a dombok, és miért a lombok, s a tenger, melybe nem vett magvető, minek az árok, minek az apályok, s a felhők, e bús danaida lányok, s a nap, ez égő szizifuszi kő. Miért az emlékek, miért a múltak, miért a lámpák, és miért a holdak, miért a végét nem lelő idő? Vagy vett példának a picin fűszálat, miért nő a fű, hogyha majd leszárad? Miért szárad le, hogyha újra nő?